A Los Andinos együttes még a 80-as évek elején alakult sajátos, de mégis autentikus dél-amerikai zenét játszott. Azt szoktam mondani, ez olyan, mint egy első látásra egy szerelem. Megláttam, megtetszett, és akkor mondtam a többieknek az iskolában, mert egy szakközépiskolai zenekarként indult, hogy zenéljünk ilyesmi zenét. Akkor írtak csilleiek Székesfehérváron, és az ők segítségével kezdtük el a zenélegetést, és aztán egyre jobban belemelegettünk. Én zenétem a szívesen magyar népzenét, mert néptáncos voltam akkor éppen, és tetszett, de az nem nagyon talált az ember. Akkor ott legalábbis Székesfehérváron nem igazán találtunk, és többen inkább gitározgattak. És valahogy talán ezért ez egy gitározgatás, és akkor hát szerezgettük be a különböző pengetős hangszereket, fúvós hangszereket, ugye azokat. Talán ezért, de mondom, ha lett volna akkor több ember, aki mondjuk magyar népzenét, akkor szerintem ma nem is lenne Los Andinos. Az együttes természetesen felkereste a különleges hangzású zene őshazáját is, ahol a kutatás mellett alkalom nyílott koncertre is. A legelső út az 1989-ben volt a legelső gyűjtőút. Hát ez nem olyan volt, hogy mi zenétünk kint, hanem inkább tanulni akartunk. És akkor tényleg rengeteg mindent tanult az ember. Tényleg sikerült olyan felvételeket készíteni is, meg hozni is, amelyek hagyományosak. Vagy hogy ott találtunk olyan barátokra, akik aztán későbbiekben segítettek nekünk. Tehát pont ez, tehát olyan emberek, akik kint gyűjtöttek, és eljöttek olyan zenészekhez, akik aztán már nagyon jó barátaink lettek később. De így aztán tudtunk tanulni egyes vidékek zenéjét. Tudtunk hozni a hangszereket, amiket tényleg itt tényleg használnak azon a vidéken, vagy ahhoz a hangszerek, tehát ahhoz zenéhez. Az, hogy amikor, ez már régebben 97-ben volt ez, amikor már a leghosszabb gyűjtőútra fél évre mentünk ki, és akkor volt 30 koncert Ecuadorban, 20 meg Peruban, akkor volt az, hogy megmutatta az ember, hogy most mit zenélünk, és azt mondom, nagyon jól sikerült. A Sárospataki délutáni koncertet nagy érdeklődés kísérte.